kiégett terembe érkeztünk meg. 1645-ig folytott a fősónak a kitermelése, a nevét pedig onnan kapta, hogy a 18. században erről a helyről indult el a bánya történetében az egyik legnagyobb bányatűz, amely 8 hónapig tartott, míg el tudták oltani, és nagyon sok áldozatot követelt. A kősónak a falakról történő lebontása közben metángáz kerül a levegőbe. A metángáz nem érezhető, jóval könnyebb a levegőnél, és ezért pontosan a tető alatt gyűlik össze. Az itt bemutatásra kerülő bányászoknak az volt a feladata, hogy vizes ruhába öltözve kiégessék a födém alatt összegyűlemlett bányaléget. Pontosan azért, hogy a többiek, amikor bemennek arra a folyosóra sót válni, már ne legyen ez a metánveszély. Miután a munkájukat nagyon sokszor térden állva kellett, hogy elvégezzék, ezért azt az elnevezést kapták, hogy ők a vezeklők. De hangsúlyoznom kell, hogy a bánya területén 1750 év alatt bűnözők soha nem voltak alkalmazva, mindig szabad emberek dolgoztak, és mindig az ő saját akaratukból jöttek ide dolgozni. Kivétel volt a II. Világháború, amikor is a német megszállás idején hadifoglyokat alkalmaztak a bányában. Két olyan erős gömbváros tetszenek látni, hogy meg van repedve, itt kerül bemutatásra. Természetesen a bányának nem ezen a részén repett meg, hanem a keleti részén a 19. század második felében volt egy kisebb födémbeomlás. De ez is azt mutatja, hogy a felső rétegnek, ami felettük elhelyezkedik, mekkora nyomása van az itt alul maradt üregekre, ami a só helyén megmaradt, hogy még ezek az erős gömbfák is a tetőtartása alatt ugyanúgy meg tudnak repedni, mintha csak egy sima gyufaszát tartaná felettük lévő tetőt.